Mi lenne, ha megmondanám, hogy a szalonod legnagyobb bevételi lehetősége már ott van a naptárakban? Nem az ismeretlen emberekben, hanem azokban, akik már egyszer bejöttek hozzá. Ügyfelünknek 1,6 millió forint plusz bevételt hoztunk egyetlen egy kampánnyal, hirdetési költség nélkül, és szinte azonnal egy héten belül. Ezt pedig megmutatom, hogy hogyan tettük. Egy szalon bevétele két dologból jön. Új vendégek szerzéséből és a meglévők visszahozásából. A legtöbb szalon csak az elsőre fókuszál, ez a videó a másodikról szól, mert itt van a legnagyobb elszalasztott lehetőség, bejön az új vendég, kap egy jó kezelést és elmegy. És soha nem jön vissza. Nem azért, mert rossz volt a kezelés, hanem azért, mert nem volt egy rendszer, ami visszahozta volna. Mert az élet, valljuk be, történik, elfoglaltak vagyunk, elfelejtünk olyan dolgokat is, amire nagyon szívesen mennénk, vagy akár el is kéne mennünk. Ezt fogjuk ma pedig megoldani. Csináljunk gyorsan egy matekot. Egy új vendég, ha hirdetünk, tegyük fel, hogy 5000 forintba kerül, ha egyszer eljön, 20 000 forintos bevételünk lesz belőle. Ha visszajön még kétszer, ugyanaz az 5000 forint 60 000 forintot termel. 12-szereztük. De ez még nem minden. Mert a visszatérő vendég nem csak visszajön, hanem szeretnénk, hogy ajánljon minket, és magával hozza a barátnőjét, meg véleményt írjon. Szóval nem 12-szeres a megtérülés, hanem sokkal több, mert elindítja a láncreakciót, amiről már többször beszéltem. Nem a leglogikusabb döntés, hogy mindent megtegyünk ennek érdekében? De 5 eszközt mutatok most, amik együtt gondoskodnak arról, hogy a meglévő vendégeid újra és újra visszajöjjenek, és hogy teljesen kihasználjuk a listádban rejlő lehetőségeket. Az első eszközünk az ajánlóprogram. Gondolj bele, ha valahol jó élményed volt, mit csinálsz? Elmondod a barátnődnek, ez természetes. Az ember ajánl, ha elégedett. A kérdés csak az, a te szalonodban ez véletlenszerűen történik, és a vendégeinkre bízzuk, vagy van mögötte rendszer. Mert ha csak véletlenszerűen, akkor ugye szerencsejáték. Ha van mögötte rendszer, akkor egy gépezet. A mi rendszerünkben a vendég 48 órán belül automatikusan kap egy üzenetet. Hozd el egy barátodat, és legközelebb egy ajándék minikezelés vár rád, vagy amit te megszabsz természetesen. Nem kell megkérned, nem kell szégyelkezve oda menned a pulthoz, a rendszer megcsinálja és nem hagy ki belőle senkit, tehát a lehető legtöbb embert lefedjük. Minden egyes ajánlásból egy új vendég jön be, ráadásul statisztikák szerint egy ajánlott vendég többet is költ nálunk. Szóval ez a láncreakció első lépése. A második eszközünk a Google vélemény automatizáció. Ha eddig 10 emberből 2 választott téged Google-ön, 50-100 véleménnyel már 4-5 fog választani, ha rád keres. Hogyan működik ez a mi rendszerünkben? Minden vendég, aki bejön, távozás után 2 órával kap egy automatikus üzenetet. Egy direkt Google linkkel. Nem kellett más csinálni, csak megnyomni a linket és leírni, amit gondol. Így napról napra gyűlnek a vélemények. Gondold el, rád keresnek és látják, hogy naponta írnak rólad nagyon jó véleményeket és imádnak. Ezt szoktuk gyorsítani egy reaktiváló kampánnyal. Bevesszük egy kampányba azokat, akik nem írtak még neked véleményt, és megkérjük őket, hogy írjanak. Akár egy hét alatt 100 plusz véleményt lehet csinálni, nem hónapok alatt. Mit jelent ez a gyakorlatban? Aki ezután rákeresett a szalonra, 100 plusz csillagos értékelést látott, valódi nevekkel, valódi tapasztalatokkal. Az esély, hogy minket válasszanak, megnő. Ha futnak a hirdetéseink, azok is jobban fognak teljesíteni. Ez lesz a mi második láncszemünk. A harmadik eszköz, amit erre használunk, a hűségprogram. De a mi hűségprogramunk nem csak jutalmaz, és növeli azt, hogy minél többször jöjjenek vissza, hanem egy úgynevezett kapu. Elmagyarázom, mit értek ezzel. Amikor a vendég először bejön, a pultnál például egy QR kódot olvas be, és belép a hűségprogramunkba, megkapja az első pontját. De ami igazán fontos, bekerül a rendszerünkbe. Megvan a neve, megvan a telefonszáma és az e-maile. Ettől a pillanattól kezdve bármikor el tudjuk őt írni. Emlékeztethetjük, ha régen volt, bevehetjük gyors kampányainkba, értesíthetjük új ajánlatunkról, szolgáltatásunkról. A hűségprogram tehát nem csak
arra van, hogy visszahozza a vendégeket, hanem beköti a vendéget a rendszerbe, ahol a többi eszköz el tudja érni. Kapu nélkül, vagy ha nincs a rendszerben a vendég, a többi eszköz nem működik igazán. A negyedik eszközünk a hírlevél. Tudom, mit gondolsz? Hírlevél, az még egyáltalán létezik? Igen, és jobban működik, mint gondolnád. A hírlevél nem arra való, hogy minden héten azt kiabáljuk meg minden egyes nap, hogy gyere be, van akció, az emberek ezt unják és leíratkoznak, elveszti az értékét. A mi megközelítésünk teljesen más. A hírlevél 3 dolgot csinál. Melegen tartja a kapcsolatot, úgy, hogy a vendég gondol rád, még akkor is, amikor épp nem jár hozzád. Megismerteti a szolgáltatásaidat, mert a vendégeid valószínűleg nem is tudják, hogy mi mindent meg tudsz még csinálni, csak azt tudják, amit mondjuk eddig igénybe vettek. Hány vendéged járt mondjuk, tegyük fel bármilyen kezelésre, de fogalma sincs, hogy ezzel is foglalkozol. Ez lehet egy elveszett bevétel, amit egy írlevél visszahoz. A harmadik pedig, amire használjuk, hogy bizalmat épít szépen lassan. Minden egyes levéllel közelebb kerül hozzád. Mire foglal, már ismeri a hangodat, a stílusodat és a szakértelmedet. A hírlevél egy láthatatlan eladó, aki hétközben is dolgozik helyetted, és úgymond melegíti fel a vendégeket. Az 5. eszköz pedig nem más, mint a gyors kampányok. Képzeld el ezt a helyzetet. A héten több az üres hely, mint a foglalás, vagy van egy lehetőség, ahol gyorsan több bevételre lenne szükséged, hogy élni tudj vele. Szeretnél új gépet venni vagy fejleszteni, mit csinálsz? A legtöbb szalonos nem tud más csinálni, csak vár és remél. A gyors pénzkampányon elküldesz egy üzenetet a listádra egy egyszeri korlátozott ajánlattal. Gondoljunk bele, ha 100 vendéged 15 000 forintos szolgáltatásra jár hozzád, és csak 10-nek adsz el egy egyszeri csomagot 10-szeres áron, mondjuk 150 000-ért, megduplázod a bevételed. Ez megy ki a hűségprogramban lévőknek, a hírleveleseknek, azoknak, akiket már bekötöttél a rendszerbe. És ezért éri meg felépíteni ezt a listát. Mert amikor kell, az ott van és azonnal tudod használni. Ügyfelünknek egyetlen egy ilyen kampánnyal 1,6 millió forint plusz bevételt hoztunk. Hirdetési költség nélkül és azonnal egy hét alatt. Honnan jött ez a pénz? Azokból a vendégekből, akik már egyszer bejöttek, akik benne voltak a rendszerben, akiket el tudtunk érni. Ők azok, akik igazán már megbíznak benned, és a legnagyobb megtérüléssel tudunk nekik ilyeneket készíteni. Ez a különbség a lista nélküli és a listával rendelkező szalonok között. Ugyanilyen gyors kampányokat tudunk bevetni, akár ajánlásokra, véleményekre, meg a bevétel duplázásra. Szóval mi történik, ha ez az 5 eszköz együtt működik? Bejön az új vendég, bekerül a hűségprogramba, tehát a rendszerbe is, 2 órával később kap egy üzenetet, ír rólunk egy véleményt Google-ön, 48 órával később kap egy másikat, hogy hozd el a barátodat, hogyha mi ezt is beállítottuk, hetente kap egy hírlevelet, ami melegen tartja, bizalmat épít, ismertet bármilyen szolgáltatást. Ha a bevételedet szeretnéd növelni, akár elindítasz egy gyors kampányt. Természetesen ez csak 3-4 havonta szabad. Van egy hasonlatom erre. Elindítok egy hógolyót a hegyen. Az elején kicsi, de ha egyszer elindul, önmagát táplálja. Egyre nagyobb, egyre gyorsabb. Minden eszköz önmagában is működik, de együtt egy olyan gépezetet alkotnak, ami akkor is dolgozik, amikor te pihensz, minél többen kerülnek bele, annál jobban összeadódik, a munkád meg nem nő vele. Tehát a lehető legnagyobb megtérülést kapjuk a munkánkért cserébe. Szóval mit vittél ma haza? Az, hogy a legtöbb szalon otthagyja a pénzt az asztalon, mert nincs rendszere a meglévő vendégek kezelésére. Az új vendég megszerzése nagyon fontos, de ha egyszer bejött, a valódi profit a ismétlésből jön, az ajánlásból, a véleményből, a visszatérésből, majd a gyors kampányokból. Ezt hívjuk rendszernek, és ez fog nekünk minél jobban összeadódni, és egy megállíthatatlan hógolyó lenni, ahogy egyre többen belekerülnek. Ha szeretnéd ezeket alkalmazni, és még sok minden mást, akkor nézd meg a leírásban az oldalunkat. A naptárad nem tölti meg magát, de most már tudod, hogy mi fogja már akár a meglévő vendégekkel is. Találkozunk egy következő videóban. Szia!